Legfelül? Hát legfelül... Hát legfelül, hát ezt nem nagyon kapcsoltam be, megvalom az őszintét, mert most elfelejtettem. De a katonáknak a alját azt felvettem. Meg valami nyakláncot amúgy. Végighallgattam, ahogy végig jön. Meg hogy a bazin, hogy csápja betöri a helységet. De Miloj, miért vagy egy utolsó fasz? Akkor papíron nem hagytam ki semmit, nem? Hát szerintem jó nagy szopás azért. Ennek az egésznek így belelendülni. Az egész nem működött? Hát papíron addig tartották, ameddig működött. Utána már mindenki öröm és boldottá volt, hogy addig tartsák, még jó lesz. Csak a védelem meg megadta magát. Hát papíron működött amúgy. Legalábbis valami leállította a gépeket, ha azt nézzük. Legalábbis azokat a kép... De miért? Mi a faszé nem fogja meg? Jó. Jó, mindegy, nem szóltam. Azt mondták, hogy addig tartsuk, ameddig az EO-dán be nem kapcsolódik. Parancsnokság. Log. Third Battle of California Marine. The swarm came in from the Pacific, and I don't know if it was the local Minutemen or the crazy 15th, but they'd set the garbage patch alight. Man, the sea was on fire. That stuff was... The first wave of bots came in covered in burning sludge. They bought us an hour or two of slaughtering them on the beaches before the swarm recalculated. We pulled them inland, back through the Kalmar sprawl. Dropped buildings on them, EMP'd the grid. Standard operating procedure. The last time I was in California, I was 5, 6? The light was like that vintage social net filter that was everywhere in the 40s. Silence, you getting this? What is it? All these soldiers. They died here. People die all the time. Now keep going and find something interesting. Igen, ezt mondta fent is. Mi ez a full parancsnokság? Mi ezt arra ejtett, hogy a full parancsnokság? Hogyha itt elbukik, akkor vége mindennek? Amúgy nekem nagyon Matrix érzésem van amúgy, hogy elszabadult az a szar. Nem tudták teljesen megállítani. A végén egy ilyen adulást bedobtak, ami vagy összejön, vagy nem alapom. Log. First battle of the eastern seaboard wall. Had a long run up to it. This was before Kalmar, and projections were a lot worse for the east. For 3 weeks we kept getting scrambled out to some coastal burg to train Minutemen. It was always raining on account of Europe already being torched. Block after block of prefab barracks. They were still printing barracks right up until the hour the main force hit. The Minutemen? We ran combat drills with them in the streets where they'd lived, trying to pretend they might live to die somewhere else if they paid attention. Nothing worse than the ones who actually bought into it. Hopeful, pestering us with questions about Zero Dawn like we know something they don't. I swear, the more we do this, the more like the bots we are. Except they learn from every fight. And us? I'm not so sure. Ahogy ebben van igazság, ha belegondol, húzza ki az a hideg. Robbatok tanulnak a hibáikból, mi meg nem. Erre született meg az a mondás, hogy a történelem ismétli magát, míg az ember nem tanul a hibáiból. És amúgy beszarsz, de igen. Nekem valahogy nem tudom, szóval van egy-két fasságom, amely már vagy nem tudom hány éve, olyan 4-5 éve megismétlődik. És az meg pont azt néztem, hogy hónapokra pontosan majdnem mindig ugyanakkor baszok el valamit olyan szinten. És így, what the fuck? Minden hónapban.
Nem minden hónapban, hanem úgy majdnem úgy egy évente. Megrögződés? Ezt inkább mondanám, amit mondtam, hogy Recalls, I've been instructed to apa, remind you of ha nem Article tanulunk hibáinkból, 115 of base megismétlődik. policy regarding unauthorized use of processor cycle. Értem én azt úgy, hogy ha ott egy szekényságok, te meg beleütöd a lábadat, és nem tanulsz a hibádból, hogy egy kicsit ívesebben vedd a kanyart, ezzel ugyanúgy beveged a lábul. Jad, bocs, szénsavasat ittam. Mi? Ennyi volt a szöveg? Na bazd meg. Ezt képpen kikapcsoltuk a szöveget? Oh jeez, mi volt a szöveg? Na mindegy. I know it's been days, honey. I'm so sorry. Deployments are getting real long and tougher every time. The swarm's getting better at predicting us. Less of us now. And we have to put in 10 times the work for everyone gone. Like a family business on hard times, only... This isn't my family. It's not with you. I still try to see you. The life we had. In the eyes of the people out there. I remember when they were glad to see us. When they still had hope. It all seems to be slipping away. I don't even recognize the places we're defending. The only thing I know I'm still fighting for is... you. The Zero Dawn to turn this around? Or whatever the hell that is. Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wreck and recalls, I don't know, 20 drops. In and out of the West Coast, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals. Their training is basically, here's a DEW, when you see a bot, hit it. But somehow it's all coming together. Between us and the 6th MRB, we took down a horse at Lithium Beach. Pulled out before its buddies arrived, but to see a big one go down, I hope you made the news, honey. Showed everyone we're gonna have a shot at turning this around. We just need to give Project Zero Dawn the time it needs, that everything will be the way it used to be. Thanks for the mails, you. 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 Time goes fast. Thanks for the mails, you. The furnishings were metal. How'd they ever get comfortable? It was the metal world. Guess they were used to it. Hát én már most nem megnézek az üzeneteket nagyjából, szóval nincs baj. Majd a végén megkérdezik, és milyen volt az a 50 pluszos játékóra, amit a játékba töltöttél? Ilyen véleményed a történetről? Történet? Mi? Büszke voltam arra, hogy amerikai katona lehetek. Hát igen. Helga, most már nem mondtam valamit, de hát megint meg téged is megbántalak. Hogy ne tám magadra veszed? Just one bed. Maybe their war chief's room. Hm.
Kíváncsi leszek, hogy ezek az emberek, akiket most így meghallgattunk, majd hogy fognak úgymond visszaütközni, ahogy mondtad. Ide le? De milyen hosszú csápja volt ennek a szarnak, bazd meg? A kapásból tudta, hogy hova kell lenyúlni. Én ezen vagyok kiakadva. Onnan a faszból tudta, hogy ennek pont ide kell lenyúlnia. És még mindig csak jön. Hogy a faszomba tudod egy... Na mindegy, nem értem, hogy tudott ennyi mindent átütni. Red light. Guess that means no power. Na meg itt is. Vagy ez máshonnan jött? Ba. Be is bucis a space. Megnyomtam a space-t. Mit csinált az Eloy? Az mi? Meg volt. A holographic interface. Ne. Maybe I should try scanning objects in this area. Legutóbb is csak full véletlenül jött össze. Nem jó? Pedig én pont így gondoltam. Oh, that's informative. Tudtam. Nem mindig elfelejtem. Three power lines, resources. Elsőre tudtam. De jó vagy. Menjünk lejjebb. These wires must run to the power source. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the lips of Mike the GT Tech now, did you? As usual, I defy expectations. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the... Random. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the lips of Mike the GT Tech now, did you? As usual, I defy expectations. Összekevertem. Nem, befele. That's two. One more.
Összekevertem a nyugatot. Köfi. Úgy van már. Ott is van valami polipos lény. El akart volna jönni, vagy ez mi lett volna? Ezek a negától? Sounds like that did it. Akkor nem tudtam. Másik oldal. Hát jó, a legelején a hiten azt se tudtam, mi a tököm. Ja, igen. Easy, easy. Ja, tényleg. Na, megnézem, mi van ott. Tools being used and voices. More clips. Must be another way in. It's them, all right. They're not looking for answers, just weapons. Én valami igazat csinálok. Azt hittem már. Csak biztatlak, azt hittem csak igónia. Igónia. Búj, zöldek. Ezt nem akartam benyomni. Nem akartam, de jó, többször benyomom. 8 óga, mama. Amúgy tényleg, amikor itt voltál DC-n, és Sannival elkezdtetek beszélgetni, én utána annyira nem tudtam már hozzászólni a témához. Belejöttem Falaurba, és megcsináltam egy küldetést, majd beszondítottam egy pár percre, egy-két percre, nem tudom hány percre. Aztán magamhoz tettem, csináltam megint egy küldetést, megint beszondítottam. Magamhoz tettem, megcsináltam megint egy küldetést, beszondítottam. És a végén meg már arra keltem fel, hogy mondtad, hogy már te alszol? Mondom, mi? Nem. Amikor már mondtad, hogy alszok enne, akkor tényleg kidöltem. Mondtuk, hogy alszol. Hát nem teljes, sok kicsi alvás. De hát emlékezz, vagy nem tudom, te láttad a 2021-es live-os bebaszóst? Na hát ez olyan volt, hogy alszol? Mi? Nem, csak buzult a játék. Na. Most is ez volt, hogy buzult a játék.
Nem tudom, igazából hátra döntöm a széket, aztán meg ma bealszok alapon. Hát tegnap is Tanéval még beszélgettünk egy kicsit, aztán elment. Ja, itt nincs, akkor jó. Hogy lehet kicsit aludni? Hát úgy lehet, várjál. Ez még mindig ugyanaz a kéz? Vagy csáp, vagy valami amúgy? Abban az meg ennek milyen hosszú volt? Ez volt a fasza, vagy mi? Azt a picsa. Amikor család elment, én még folytattam a Daily Ops-ot, mondom, befejezem a Daily Ops-ot. Úgy nézett ki, hogy egy uplinkes volt, feltöltős. Amikor tudod, megállsz egy helyben, feltöltöd és mész tovább. Na. Legelső ponton megálltam, bírtam vagy a fele után egy kicsit beszondítottam. A kicsi az olyan kicsi lett, hogy akkor keltem fel, mikor számláló már 23 percnél mutatta a játékot, hogy annyi ideje vagyok bent a Daily Ops-ba. Mondom, jó van, kösz, akkor inkább hagyjuk. Elfogtam a MATREXX-et, azt elvittem az ágyba. Mondom, ne. Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wreck and recalls, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals, that's all coming together. Idegetlen mást, amúgy benne van a leírásában, hogy azt a gamert nem lehet. Tégyeld magad. Tégyeld magad! Jó. Ja, escape-et nyomok, akkor kilép. Milyen ügyes kisfiú vagy te! Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wreck and recalls, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals, that's all coming together. Between us and the 6th MRB, we took down a horse. I hope you made the news, honey. Showed everyone we're turning this around. Yes. We just need to give Project Zero Dawn the time it needs. Mehetettem a végébe, az meg büszkedett a szemem. Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wreck and recalls, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals, that's all coming together. Between us and the 6th MRB, we took down a horse. I hope you made the news, honey. Showed everyone we're turning this around. We just need to give Project Zero Dawn the time it needs. Nem tudom, minek kell feltűnnie. I know it's been days, honey. I'm so sorry. Deployments are getting real long. We have to put into work for everyone. Like a family business. Yeah. I still see you in the eyes of the people out there. They were glad to see us. They still had hope. I'm still fighting for you. Azok voltak az előbb. Ja, legelején, amit ott találtunk. Status report. 9th Mechanized Response Brigade, Commanding Officer Lieutenant Fiona Morrell. Unit morale continues to be adversely impacted by outbound engagements against the Pharaoh Plague. Especially when said engagements occur in sectors where civilian guard enlistees have been heavily engaged. The scope and nature of fatalities suffered by civilian guard and unarmed civilians in these sectors defy description. Nem felfedezett a képességei, de ó. Ames, I know I mail you too much. I'm just proud of what you're doing.
Everyone back home is. We got moved inland 10 kilometers, just as a precaution, they say. School's still in session, so I get to keep my eye on Andres and Reggie. We never know where or when you're fighting, but when the VTOLs go over, all the kids run out and wave. I believe in you. I know nothing's ever gonna be the same, but I believe in you. I believe in us. Hol volt a cenzúra amúgy? Vagy én nem vettem észre? Mindegy. Ja, nem ebben. I don't even know if you're alive anymore. The mails I get from you, they say they're from you, but they don't sound... They sound recycled. Phrases put together, and you don't say anything about the news I pass on. The containment zone, the rebreathers, the rioting, One Earth. What happened in the Dallas bubble, Ames, that wasn't the robots. They won't even give me a straight answer when I demand to know if you're still alive. They just say if your messages keep coming, then you're still operational. It's not fair, Ames. It's not fair that you won't be with me when the lights go out. I love you. That's so sad. Ez az első, ami cenzúra nélküli? Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wreck and recalls, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals. That's all coming together. Between us and the 6th MRB, we took down a horse. I hope we made the news, honey. Showed everyone we're turning this around. We just need to give Project Zero Dawn the time it needs. Elkezdett és jóvá hagyott. Jó, nem szóltam. Hát igen, a csaj is észrevette, hogy valami nem oké ott a hangzással. Valami nem fekszik ott a csávónak a hangjával se. Előbb a zöldet? What is this? That? It's a map. A map of what? Our world. The planet Earth, Aloy. It's not flat like you thought. Why would I think that? During eclipses, the shadow cast on the moon is curved. So our world is a globe. And it looks like this. From a distance. De mekkora beintés a lapos hívőknek, bazd. Ez mekkora beintés volt, bazd meg a lapos föld hívőknek. De gecik! Aj, de beintés. Imádom. Back to the matter at hand. The Faro robots were spreading across the world, eating everything up. Somehow, Elizabeth stopped them before it was too late. But how? Cuki. Hallo Barnabás, mi a helyzet? Yes. Igaz, neked a subot kéne használni, mert ott olcsóbb a hang és kevesebb a cooldown, de
Használd a sémát. Már úgy van, mind a kettőt tudod használni. Hát mindig az úgy csináltam meg, ha jól emlékszem, hogy csak annyit kell odaírnod elé, hogy S. Itt tudom én, nem ajánlja, hanem sajálja. Szépen cenzúgázzák itt a dolgokat. Már mindegy, nem. Való életben is. Oh! The eclipse. Tampering with a metal devil. They don't think they can wake it, do they? Watch out! De ez egy kisebb poli. Hogy a polit fogott magának egy olyat? De rossz. Egy ilyet tartott, ilyen volt bennük. Another kopish, and this one can move. Ja, hogy ezt tartott? Ah. Azt hittem, hogy saját magát gyártotta le még egyszer. Szóval, amúgy ez a polip minden olyan más dolgot is tud készíteni. De durva azért, baszki. This is where it ends. Get in there! Get in there!
the soldiers long ago. They had to fight hundreds of those all at once. De ez egy kisebb polip amúgy, nem? Ami a hegyeken volt, azért sokkal nagyobb. Lehet a fia. Érdekesen van ez kivitelezve. I'll take this. Bocsi. De nem, szóval az egy kisebb, mint a másik. Azt nézed. Meg lehet eleinte csak ekkora volt. Meg így felfejlesztette magát. Vagy fasz tudja. Amúgy ebből simán lehetne csinálni egy sorozatot amúgy. Előtörténetügyileg vagy valami. Szóval annyira nem értem, hogy egy filmet, vagy tököm tudom, szóval annyi lehetőség lenne film meg gyanánt, aminek olyan története van, hogy leszopod magad. De nem. Inkább kiadnak ilyen szagabbnál szagabb sorozatokat és filmeket néha. Jó, aláírom adaptálni nem lenne könnyű, de hát... Szerintem lenne táboga. Ott a Halo sorozat is. Nem mondom, hogy a világ legjobb, de végül a legnormálisabban adaptált Halo-ja. Legalábbis én szerintem. Lehetőleg vége az lesz egésznek, hogy igazából él egy poli, mesterséges intelligencia, hogy a poli, az a harddisk egy poli, és majd azzal kell megküzdenünk. Elvesztette a... Mi az építési tudatát, vagy mit tudom én mi a tökömét? És akkor nem tudja magát építeni, meg nagyobbítani? Valamelyet úgy érzem, hogy valami ilyesmi lesz a vége. Kihalási idővonalra? Oh. Kár, hogy ilyenkor, amikor van egy hosszabb szöveg, nem tesznek be alá valami zenét, mert nem tudom, ez az én hülye agyam, vagy nem tudom, most is így elolvasom, így már kómás fejjel, és így, az még a végigolvasom, annyira bele lendülök ebbe a csöndességbe, amit a játék ad ilyenkor, hogy utána egy... Imádom. Jó, és az is igaz, hogy már fakoltunk közé.
Meg egy jó ide már nem 8 órákat alszok, hanem csak 5-öt. Cseh. Ilyen vagyok, tudom. Forget about traveling light. Oh. Thank you, Dr. Sobek. You can take a seat. What? You're going to thank her after what she just said? Dr. Sobek has made the situation very clear, General, and given us an option. We should all be thanking her. No, it's just... I mean, my God. Maybe take this discussion offline. There's not going to be any discussion. You saw the numbers. Now, Pharaoh, he'll foot the bill, but his money can't buy the time necessary to complete Zero Dawn. That can only be paid for in blood. Oh, come on. If we upgrade our fleet, crack the code somehow... Were you not listening? Robots can't do the fighting for you this time. When it comes to hacking, this rogue swarm is an apex predator. Anything automated you throw at it, they will hijack and take over. But this... we'd be throwing civilians into a meat grinder. Commanders, the enemy we're facing self-replicates faster than we can kill it. And it eats biomass as fuel. Zero Dawn is all we've got. So we put a railgun in the hand of every civilian strong enough to carry one, show them where the trigger is, and point them to the front? How the hell do we sell that? By giving them something to fight for. Zero Dawn. The top secret super weapons program that will save us. So long as humanity holds off the swarm long enough for Dr. Sobek and her team to finish it. The file I'm sending contains the war plan for Operation Enduring Victory. War plan? This is a war crime. Mondjuk az évódán benne But egészet. it's something. Consider the alternative. Dr. Sobek, I've secured use of a decommissioned orbital launch base outside Bryce, Utah as the Zero Dawn staging area. Plenty of space there. When can you get started? I've already mailed you a list of alpha and beta candidates. Most are foreign nationals or subjects of corporate holdings, so extracting them... Leave that to me. You'll get your dream team. Count on it. Then I'll be off. Ez az égódán, bazd meg, Orbital launch mint valami base. nagyobb kikapcsolás. What is that? What did these people do? What did Elizabeth do? Dr. Sobek, as projected, the Wichita salient has collapsed. 5 Horus-class Titans have broken through. We predict contact in 34 hours. Everything is in position, General. It took a few shortcuts to Ugyanaz a everything together, hangunk. but Zero Dawn is functionally complete. De a klón. That enduring victory Most served its esett le. purpose after all. Yes, if we'd had even one day less. I've sent you an encoded file, Doctor. Please do me the favor of archiving it. I'll see what I can do. What is it? A brief statement. An allocution of crimes, I guess you'd call it. To what are you admitting guilt? Over the past 16 months, Doctor, I have presided over the greatest wholesale slaughter of military personnel and civilians in the history of history. Genghis Khan, Hitler, Stalin, Sorabella, add them all together. They don't even come close. You didn't do the killing, General. No, not directly. But I didn't wind up the highest ranked military commander in the United States by resisting the automation of the armed forces. Even before the swarm, Doctor, I was helping death along. So, instead of letting what I've done sink into the murk, forgotten, I sent a file with all the details. Let posterity judge my actions with clear vision. I'll do as you ask, General. But you should consider that were it not for your actions, our actions, there wouldn't be any posterity to judge us. Perhaps. Dr. Sobek, At ease, General. And goodbye. hell of a thing. Szívtál? Mit? Mit szívtam? Mit szívjak?
Azért ütközött? Hát gondoltam, igen. Legalábbis sejtettem. Foxy, neked már nem az ASMR anyalintás tetszik, hanem ez a kutyóli. Nem szóltam. Azért durva, bazzeg, durva. Glad to be rid of that place. Now I just need to find the orbital launch base they talked about. I've checked my data and located the base. That's the good news. And the bad? It's directly underneath the Citadel. The palace at Sunfall. The capital of the Shadowkarja. Not exactly convenient. The palace is crawling with Eclipse agents. Many in positions of authority, all of them wearing focuses. The moment they see you, Hades will too. He'll issue another kill order, and this time, the entire Shadowkarja military will be after you. So, disable their focuses. You've done it before. It's not that simple. Too many focuses in one place, each of them communicating with each other and back to Hades, a whole network of them. Network? What's that? Imagine a vast, invisible web stretched across the land from end to end, connecting focuses together, allowing them to communicate over vast distances instantaneously. All right, so is there some way to cut the web down? Crash the network. Audacious. Yes, there is a way. A weak point in the network. Point the way. I'll send the location data to your focus. Head there, and I'll be in touch when you're close with more directions. What was Zero Dawn? What sort of super weapon did Elizabeth make? She stopped the machines. Not before the world she knew, her civilization, ended. Let's hope it won't come to that again. Mondom, ez nagyobb, látod? Vagy várjál, lehet, hogy oda dugta be a fejét. Akkor mekkora csápja van ennek? Nem értem. Now, how am I gonna get down from here? Yeah, juhú! This should be quite the ride. No, bazd meg. Juhú. Nem hagytunk ki egy magot se? This should be quite the ride. Ilyen lejtőnél, figyelj majd az ilyennél, itt. Itt azért milyen erős keze van Banyek, hogy megtartsa magát végig. Itt azért hitelen. I'd do that again, if it weren't so much work to get back up there. Van ott izom, bazd meg, van ott izom. Azt a vágos látom. Milyen közelének tűnik? Relatív. Látod ott nő? Tulu, amúgy? De azt nem értem, hogy akkor azon bazinagy az ott mi? Meg ez a több kilométer hosszú csáp szinte. Érdekes. És majd itt kell majd átmennünk. A DLC-hez, itt a DLC. DLC. Ide a másik oldalra a mapnak. A kurva annyi. Átkozni a sötétséget. Ennyink van. Még egy kell.
Bocs, nem vagyok fogyatékos. Jövő helyen lesz. Legyen 3-as lövésünk. Legyen a picsába is, mert legyen egy 4 kiütésünk. Nem tudja. Én is szoktam használni. Alacsony. Az nem rossz, de lehetőleg nem szoktam alacsonyan tartani a HP-met. De úgy nem szándékozok azon tartani, inkább így mondanám. De miért a strike támadásoknál? Az mit jelent? Ja, hogy így súnyolóba? Meg pedig amikor kritikus sebzést lehet adni. Ez a kritikus sebzés, nem? Ez az? Nem tudjuk meg sose. Hát nem tudjuk meg, mert rage-be aludt. Határvidéke. Menjünk azt. Holnap meg megpróbáljuk. Szerintem holnap bele tudunk kezdeni majd ebbe a küldibe. Ilyen nagy rész ki van itt hagyva. Még mennyi ilyen nagyobb főküldi van amúgy vajon? Annyiból nem lenne rossz most le tudni a live-ot kikapcsolni. Könnyebben tudnám YouTube-ra feltölteni. Főküldiben még 4. Az jó. Nem tudom milyen hosszú ez a küldi. This must be Pitchcliff. Murad's agent should be at the marketplace by now. Simán főküldi meg egy. No sign of Murad's guy. He's had plenty of time to investigate. We'd better look for him. Damn right. Brought in a shipment of the finest Oseram wares I could find. Csak zöldike van. Ó, nem. Ilyen nem nincs is mi. Ja.
Most Carja won't even look at it. How's that wrestling arm of yours? Well, someone left here recently, and they were in a hurry. Hogy megtaláltam, mi? Has to be Murat's guy. Dervahl's thugs must have made him. Maybe because he found something. Look at this. I think he drew a map with his own blood. Right. Those kind of maps you know you better follow. That might be Pitchcliff. He marked a spot to the north. Could be Dervahl's location. And my men are waiting outside of town. I'll grab them and meet you there. It's so chilly. Hogy jutunk oda? Jó, szopjál lovat. Akkor visszamegyek a tűzhöz, mentünk azt. Hát holnap. Így is meg volt a 3 óra. Azért, hogy elmegy az a 3 óra, baszki? Jó társasággal minden, mi? Ne, az.